Sziasztok, öt újra! Ma egy Jello terméket fogunk kipróbálni, mégpedig a narancsízűt. Ezt vasárnap csináltam meg, egy csésze forró víz, egy csésze idegvíz és 4 óra pihentetés. Legelőször ilyen tök folyékony, mert egy ilyen port keverünk el a vízre, szóval megijedhet az ember, hogy ez egy undorító leves, de itt az eredmény. Látjátok, nem tud kiesni a tálból. Mégis! Nézzétek, gyerekek! Paplánom! Na erre a videóra légy egy lájkot, hogyha már ez megtörtént, jó? De úgy nagyon szép árnyalata van. Nézzétek, gyerekek! Jú! Ilyen vibráló narancssárga, vagy nem is tudom, ilyen... De baszki, gyerekek! Annyira még... Vasárnap fejjel lefelé fordítottam ezt a rohadt állat, meg sem moccant a zselécske. Most meg ide pont az ágyamra. Jó lesz így aludni éjszaka, így ezt fogom nyalogatni. Ilyen nő szagú leszel majd, hogyha mész iskolába. Amúgy nem bánnám. Jú, hát ez kicsit beleittem magát, nem majd egy nedves rongyal kimosom. Nagyjából már összeszedtem. Na de, most kóstoljuk is meg. Ilyen, mint egy fantát innál. Sűrítve. Fanta ízű. Váljon akkor a ízével a cuccán. Igen. Vagy egy kicsit, aztán így leszippantod róla. Megpróbálom. Így jó. Így. Szerintem isteni jó volt. Tényleg Fanta íze van. Nagyon jó. Hát lényegében olyan, mint hogy a Fantának lenne a zseléje, de... Amúgy más. Nyilván nem pontosan. Nem egy Fantát akartak bezselésíteni, mert azt másképp is meg lehet. Lefőzöl egy Fantát és teszel bele pektint. Zselépor. Igen, az a pektin, úgyhogy ennek más a célja azért. De finom egyébként. Igen, tehát megéri, finom kis édesség. És hogyha nem szűz már a zselét, tehát hogy már így belepiszkáltatok késsel, akkor meg ne csináljátok azt, amit most én tőlem láthattatok, mert ez lesz a vége. De azért köszönjük, hogy itt voltatok, még így is megérte nekem ez a videó. Legyen szép napotok, sziasztok! Hello.